Sziasztok! Ez az Access Point Vlog 35. része. Ebben az epizódban az IgniteNet 60 GHz-es, 2,5 gigabites Metrolink eszközét mutatjuk be nektek. IgniteNet Metrolink szériája már egy ideje elérhető a piacon, aminek mi a jelenlegi legmodernebb változatát teszteltük le, a korábbi epizódunkban ismertetett 800 méteres szakaszon. Az eszköz több változáson is átesett a bevezetése óta, bár ez külsőleg nem látható azonnal. A csomagban már nem található szerelék, hanem a külön készletben megvásárolható precíziós készletet kell alkalmazni, ami a finom beállított csavarok segítségével megkönnyíti a telepítést. A mostani újabb, robusztusabb konzol az kimondottan alkalmas egy 60 GHz-es eszköznek úgymond a beállítására. Nagyon könnyű volt az installációja is, a beállítása is problémamentes volt az eszköznek. A legnagyobb változás az interfészek terén történt, mivel megjelent az optikai csatlakoztatás biztosítására szolgáló SFP ajzat, és a rezes Ethernet port már támogatja a legújabb 2,5 gigabit per szekundumos szabványt, ami szükséges is, mivel a 60 GHz-es rádió névleges sávszélessége már szintén 2,5 gigabit per szekundum. A 802.3bz Ethernet szabvány lényege, hogy 2,5 gigabit per szekundum sebességre képes, 100 méter Cat5e kábelen, vagyis már meglévő kábelezéssel is használható. A tápellátásról a csomagban található 48 voltos passzív POE tápegység gondoskodik, azonban lehetőségünk van külső DC 24-től 48 voltig megtáplálásra, amennyiben optikai csatlakozást szeretnénk használni. A Metrolink ezen felül kapott egy USB 3-as csatlakozót is, amibe illeszthető a gyártó saját gyorsbeállító USB stickje, a Link Assist. Ehhez letölthetjük a gyártó által biztosított okostelefonos applikációt, ami hangjelzésekkel segíti az irányba állítást. Első mérésünk az iPerf teszt volt, 928 megabit per szekundum TCP eredményt értünk el. Az Equicom Kft. Által biztosított Exo műszerhez egy Mikrotik gyártmányú SFP Plus modult használtunk, amely már támogatja a korábban említett 802.3bz szabványt, ennek segítségével átléphettük az 1 gigabit per szekundumos határt. A méréseket több csomagmérettel végeztük el, íme az eredmények. Egyirányú mérésnél, 64 bájtos csomagméretnél 62,5, 512 bájtos csomagméretnél 625, és 1518 bájtos csomagméretnél 1500 megabit per szekundum sebességet tapasztaltunk. Duplex, azaz kétirányú mérésnél, 64 bájtos csomagméret esetén 62,5, 512 bájtos csomagméretnél 562, és 1518 bájtos csomagnál 1000 megabit per szekundum volt az elérhető maximális sebesség. Érdemes megjegyeznünk, hogy a késleltetés a maximális terhelés mellett sem lépte át a 40 millisekundumot. Én azért látom ennek az eszköznek az előnyét, mert ugye az 5 GHz-es frekvenciasáv már nagyon leterhelt, ebben sok esetben fel lehet szabadítani bizonyos frekvenciákat. Mi is most, amit felszereltünk tesztre eszközt, ez lesz a végcélja úgymond az egésznek, hogy egy darab 5 GHz-es frekvenciát nyerni fogunk azon az átjátszón. A következő részben a 60 GHz-es Mikrotik Wireless Wirelinket elemezzük ki. Iratkozzatok fel csatornánkra a további tartalmakért. Sziasztok!